Az Unimodul Kft. A 2008-as alapítástól kezdve már 2 telephelyen várja kedves partnereit Jászberényben gép- és gépelemgyártási igényeiknek megfelelően. A gyártandó alkatrészek és gépek teljes körű kivitelezését le tudjuk bonyolítani, a tervezéstől a komplett gyártási folyamaton keresztül, a beüzemeléssel, igény szerint a szervizeléssel bezárólag. Az egyedi gyártás mellett a kis és közepes sorozatgyártás, 5 tengelyes megmunkálások, fogazott alkatrészek teljes palettája is megtalálható profilunkban. Releváns tapasztalattal rendelkezünk a nagyméretű heggeztet és forgácsolt alkatrészek gyártásában. Rendelkezünk a gyártáshoz szükséges eljárás minősítéssel. Üzemünkben precíz szerelőcsapatunk a bonyolult szerelési munkákat is bizonyítottan kiváló minőségben végzi. Folyamatainkat ERP rendszer támogatja a hibamentes és 100%-os szállítási pontosságunk biztosítása érdekében. Megbízhatóságunk és rendelkezésre állásunk biztos hátteret biztosít partnereinknek a folyamatos fejlődésükhöz.